Oye, no Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Hisoda, Kodo, Kando, Mamburgo. Todo Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Hisoda, Kodo, Kando, Mamburgo. Todo Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine. Yesuda, Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Yesuda. Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Yesuda. Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Yesuda. Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Yesuda, Kodo, Kando, Mamburgo. Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine. Bemanjone, Yesuda, Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, Guru Bemas, the Hong, Ujian, Johnson, Bemagas, Dombola, Yamza Shogan, Udamine, Bemanjone, Yesuda, Kodo, Kando, Mamburgo, Jesuda, Jin Love Jesus, the John the Jimbola, the John Lawang Yegur, gave down on the Barcel. Chodan Tamong Rozo, Korwa Tung, the Robert Jinjalo, comes from Cholan, you were a Jinjal, Dogo Sanje, Dobra Jinjalo, Jalu Gajan, Dobra Jinjal, Oma Hong, Bezangoro, Pema Tontin Zon, Bezan Samayan, Sidi Bala Hong, Oma Hong, Bezangoro, Pema Tontin Zon, Bezan Samayan, Jelly, Mosamayan, Sidi Bala Hong. Ome Hong, Bezanguru, Pema Tontin Zon, Bezan Samayan, Sidi Bala Hong. Oma Hong, Bezanguru, Pema Tontin Zon, Bezan Samayan, Sidi Bala Hong. Oma Hong, Bezanguru, Pema Tontin Zon, Bezan Samayan, Sidi Bala Hong.
Now everybody, before I pray the fire ceremony, Ruvo Sangchu, in Tibetan language, I want all of you to pray in Hungarian language. The Ruvo Sangchu fire ceremony is translated in the Hungarian language. The Ruvo Sangchu, now Hungarian, and you pray in Hungarian language, please, okay? Until Omahong Omahong. Thoroughly, starting from the refuge, Omahong, what is number? 87. Thoroughly until Omahong, okay? Yes. 11. Okay, yes, 11. Yes. Omahunga szamszára és a nirvána teret betöltő végtelen védelmezőinek megtestesülése és lényege, végtelenül erőteljes és haragvó Vidyadhara Padma Tatrengca Guru Rinpoche, diadalmas isteni mandalátban és tiszta formában minden létező és előtűnő jelenség tökéletesen teljes. Menedékért fordulunk hozzád, hogy szabadíts meg az összes érzőlény, az eltévejedés és a szenvedés létforgatagából. A végső titokra megvilágosodás tiszta lényegére alapozva, tisztítsa meg minden érzőlény a három elhomályosulást, és valósítsa meg az isteni testet, beszédet és tudatot, minden megnyilvánulás és jelenség tiszta lényegé, és mindenütt jelenlévő tökéletes természetét, hogy elérjük ezt a célt és megvalósítsuk a megvilágosodás örökké ifjú nagy gyönyörét. Kifejlesztjük az egyetemes szerető szívet, hódolunk a velünk született megvilágosodás minden érzőlény tudatának eredendő lényegi természete előtt, amely nem mesterkélt és nem teremtett, határtalan és végtelen isteni fényt adunk isteni felajánlásként, és a szamszára és nirvána egyízűségének, egységének és egyenlőségének terében vallunk és megtisztítunk minden ártott tettet és negativitást, örvendezünk a megvilágosodás nagy gyönyörének, ami túlmutat a gondolatok és jelenségek mesterkértségén. Azt kérjük, hogy forogjon a mindenütt jelenlévő nagyszerű tökéletesség dharma kereke. Azért fohászkodunk, azt kívánjuk, hogy rázzuk fel és medréjük, szárítsuk ki a szamszára szenvedését és félelmét. Felajánljuk a tiszta érdemeket, melyeket a három forgataktól, a négy szélsőségtől és duális gondolkodástól mentesen halmoztunk fel. Dróma színes drága kövekből készült széles tiszta edény, egyetemes felajánlások, teljes óhajtót és kívánságot beteljesítő anyagai töltik meg. Mantra áldásával mindez tökéletes nektárá alakul, majd ugyanebben a pillanatban minden megnyilvánulás és jelenség átalakul isteni és kívánatos felajánlásá. A felajánlás füstjének végtelen nektárját felajánljuk valamennyi megvilágosodott mesternek, fenséges istenségnek és megvilágosodott angyalnak, védelmezőnek. Felajánljuk a 10 irány végtelen sok tiszta Buddha földjén és mandalájában tartózkodó végtelen sok Buddhára. Felajánljuk a megszámlálhatatlanul sok helyi istenségnek és szellemlénynek, akik földünkön és más világ egyetemekben különböző területeket birtokolnak. Főképpen szeretett vendégeinknek, a 6 világ végtelen sok érzőlényének, anyáinknak adjuk ezt a felajánlást. Felajánlásunkat kivált kép azoknak a lényeknek adjuk, akik elrabolják szívünket, elveszik életünket. Felajánlásunkat az összes gonosz szellemlénynek adjuk, akik betegségeket okoznak, akadályokat teremtenek és zavart keltenek. Felajánlást adunk a bajos álmokat és előjeleket hozó szellemlényeknek, és az erkölcsöt áthágók egyetlen
hihetetlen mágiát, intokló szellemlények 8 csoportjának. Felajánlást adunk mindazoknak a lényeknek, akiknek adósai vagyunk, és azoknak is, akik szerencsétlenséget hoznak rá, dorolva meg előző életeinkben elkövetett rablásainkat, mikor elvettük más lények ételét, házát, ékszerét, pénzét és vagyonát. Felajánlást adunk minden férfi és női gonosz szellemlénynek, akik elmebajt és halált okoznak, valamint akadályokat és elhomályosulást teremtenek. Felajánlást adunk minden férfi és női ördögi lénynek és más látható és láthatatlan negatív lényeknek, akik kárt okoznak vagyonunkban és ártanak egészségünknek, életünknek. Benne a tűzben elégetünk minden gonosz bosszút, és visszafizetjük adósságainkat. Legyen elégedett mindenki és minden érzőlény, teljesüljön minden kívánságuk, és örökre élvezzék a felajánlások kívánatos özömi. Mindörökre, amíg csak a tér létezik, felajánljuk a kimeríthetetlen kvalitásokkal rendelkező óhajtott felajánlásokat. Azt kívánva, hogy tisztuljon meg minden ártó és negatív tett, amelyeket elmúlt, jelen és jövőbéli életeink során követtünk el. Tisztuljon meg minden rossz cselekedet, a korrupció, a lopás, valamint a három drágaságnak, a kolostoroknak és a templomoknak felajánlott javak eltulajdonítása, tűzszertartásunk felajánlásának erejével tisztuljanak meg mindezek a bűnök és gaztettek. A tűzszertartás számtalan lángnyelvének mindegyike végtelen sok kívánságot beteljesítő felajánlás további, és megsokszorozza az isteni felajánlások örökké tartó kimeríthetetlen felhői. Sok töltsék meg a végtelen sok tiszta buta földet, és szolgáljanak tökéletes felajánlásként minden butának, istenségnek, férfi és női megvilágosodott angyalnak és védelmezőnek. A tűz számtalan lángnyelvéből az 5 bölcsesség fényes sugárzik, mely végtelen sok isteni felajánlást tesz. Átjárja a szamszára 6 világát, kivált kép a poklot, és kielégíti az összes érzőlényt. Teljesíti kívánságaikat, eltávolítja a fájdalmukat és szenvedésüket. Minden érzőlény a szamszára 3 külső világával együtt feloldódik az örökké tartó gyönyör és megvilágosodás fényének isteni formájába. Érj el minden érzőlény a nagyszerű megszabadulás, és valósítsa meg a buddhaságot. Oma hung, oma hung, oma hung, oma hung. Oma hung, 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 oma ga, oma hung, ramyam kam, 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 ma hung, ramyam kam, oma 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 hung, mam kam, oma hung, ramyam kam, oma hung, ramyam kam, oma hung, ramyam kam, oma hung, ramyam kam, oma hung, omam kam, oma hung,
Ramyam Gamo Maho Ramyam Gamo Maho Ramyam Gamo Maho. Gyertek sorban. Don't come here, go back. Ramyam Gamo Maho Ramyam Gamo Maho 간임세시 조건인거주 왕다른지 백마토린자로 개고 낭스결을 징그러져 로근세를 잡수시 상조예제우사 대대게 로건드선 다네 고당성 도제들레노는 나생강 현업본고 도버를 선제도 시르마저뇽마라 장사인 띵다달레오서 저반도 코로아냥데 냠예동도샤 로들 조세 전부 제예라 선두 조바 전부 정거로 코로아 동네 쪽으로 서로한데 고스믹다들 파트랑고 오마왕 간임세시 자군인거주 왕다른지 백마토린자로 개고 낭스결을 징그러져 에이소르 오마왕 간임세시 자군인거주 왕다른지 백마토린자로 개고 낭스결을 징그러져 너너 소개 아이고 소개 까마 오마왕 간임세시 자군인거주 왕다른지 백마토린자로 개고 낭스결을 징그러져 너건 세대다들 잡수 상조예제오서 대대게 너건저 소다네 고당소 도제들레노는 나생강 현업본고 도버를 선제 혈응마저 녀마라 자자인 띵다들레오서 저밤 크로아냐데 냠예롱도샤 로들 조세 전부 제예 선두 조바 전부 정거로 코로아 동네 쪽으로 서로하죠 코스믹다들레 파드랑고 에오서 대대게 그것을 간염세시 저건인거주 왕다른지 백마토린자로 개고 낭스결을 징그러져 그것을 잡수세 상조예제오사 대대게 로건드선 다네 고당성 도제들레노는 나생강 현업본고 도버를 선제도 혈응마저뇽마라 장사인 띵다달레오사 저반부 코로아냥데 냠예동도샤 로들 조세 전부 제예랑 너도 조바 전부 정거로 코로아 동네 쪽으로 서로한테 고선 땡다달레 파드랑고 드럼을 제나줘야 된다 드럼을 제나줘 당에 노양수 직대세 벤도고 당생제 로스미 얘기도 제전라베 나세 저벤도고 대구한테 라마에 담다기 전용다 some oil 라마에 담다기 전용당 조조절에 띵그러 진여당 당의 계다리로 라자도 삼토야시 zamling kedare ru la ja de kebrata ke chetang so go yin ne do par che zam be jom bo tang malam ta zeng ge da teng ge de je ma ru chot ru ta bo tang se dang ne dang nor je da ja chen zhe da nyo de po hi ma yin dang zhe wo de na zhong sin de mo nam na ja ma ko me lo se den ja lang na ye dang alo lang na ye la de ne ye ma ye kan de da sa ke na sa ke 하나이라 강도 도고자다 지세남 간에 제 방에도 도배 연대서 밤에 바람고 다게도 섬사베 데르당 고조대긴 고라 제바노 지승 매전대 다절제 매전 당시가면 두레레 공상 협회 좀 메세바 결회 신경 용나 결절 매제 제용은 조진세 루나메네 소자버니 감성 거로 앉아 류고도 로고 자주 연부 사제 오마 홍 꿀삼상 또야 뚜야시 오마홍 드럼을 제나서 당에 노양수 지대세 배도고 담생제 루스미 얘기도 제전라베 나시 저배도 그 대관대 라마에 담다게 조정당 자진결에 징그러 진예당 zamling 계다를 루라장정 켜브라다게 세다서 거기 내가 버제 좀배 정보당 물람 따생에 나 땡에리 대제마로 초둘다보당 세당내당 노제나 자제 저당년대 포히모히당 저보도는 동생 데모남 내자마고 메가싱된자 나나이라 강도도 고샤로 지세남 간에 이제 방에도 도배용대 세번에 바른거 다게도 섬사백 드레당 고조대hin 콜라제바남 지승매주대 다조식 매제 나세 가위 두랭레 고상 협회점 매세바 결회식 남용라 결조식 매제 제용은 조진세 리조나르멘데 소자버는 감성 걸어앉아 루고도 로고장정 연보상제 요마 홍마마 로고장정 연보상제 요마 홍마마
Mindenki nagyon-nagyon boldog, ómáunk, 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 mindenki nagyon-nagyon szerencsés, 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 ómáunk, mindenki nagyon-nagyon ómáú, mindenki nagyon egészséges, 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 ómáú, mindenki nagyon egészséges. Máú, mindenki megvilágosodott, ó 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 máú, mindenki megvilágosodott, mindenki megvilágosodott, ó máú, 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 mindenki megvilágosodott, mindenki megvilágosodott, ó máú, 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 mindenki megvilágosodott.
这当时讲的都人人，我上这边的忙没事吧？家里是咁样吧，家就是。那这一些我小心些，这种那边的书家不能就。考生考完家，六个钟，六个钟，今年不上街校，我妈哄我妈哄我妈。没这当时讲的都人人，我上这边的忙没事吧？家里是咁样吧，家就是。那这一些我小心些，这种那边的书家不能就。考生考完家，六个钟，六个钟，今年不上街校，我妈哄我妈哄我妈。我们没见到谁讲人都认为过上这边的忙没事吧？家里是咁样了，家就是没见一些我们小心些，这种那边的说家不能就考生考完家六个钟，六个钟，今年不上街校。我妈哄我妈哄我妈哄我妈，哄过什么大白我这下也是小龙舟是那这是我那么都这个人叫我不能讲，考完娘在上面都在就，我们都在的，我们都呢到大眼睛都，我这当时中都就话用了我，说他们这个样的他先进，打工这边把谁过上的。没中国上土地开营所有小农朋友电视上不了小，可是讲说全部东北大了，我们别马找了上街小。不我们现在找当时间把了，干嘛讲是现在这种把了，东年人家全用到这些，弄这做上街百姓全不了。我见人家他们这讲究的这，到底就拿每年讨论一下，马我这边考虑嘛就是这。说到讲什么的关键把也，当前老百姓啊，当这人，说的话说，两把讨论一下，那都就咱们上讨就是这，那么上这个老些就是，他们我说为什么多，现在老嘛的人把谁多，咱们这边些别等于多，收入就上午都半多，就把全部街道集中多，大家看的这边些半多，咱们这公布知道没半多，我们啊哄我们，我那么是我还是不能说了。我妈哄我妈哄我妈，我妈哄我妈哄我妈哄我妈哄我妈哄我妈哄我妈。广州这边也就是这，他们这都他们讲就是这，人中大把成就是这，不能人家讲就是这，都跟老什么些就是这，像别省当的就是呢，国家上街都不能用。我妈哄我妈哄我妈哄我妈哄我妈哄我妈。广州这边也就是这，他们这都他们讲就是这，人中大把成就是这，不能人家讲就是这，都跟老什么些就是这。像别省当的就是呢，国家上街都不能用。我妈哄我妈哄我妈哄我妈。广州这边也就是这，他们这都他们讲就是这，人中大把成就是这，不能人家讲就是这，都跟老什么些就是这。像别省当的就是呢，国家上街都不能用。我妈哄我妈哄我妈哄我妈。我妈我妈我妈，人家嘛当初在当，咱们这个朝外爷，这天气老长长了，那么是话大堂个的，阿瓦路给的，三巴拉哄。人家嘛当初在当，咱们这个朝外爷，这天气老长长了，那么是话大堂个的，阿瓦路给的，三巴拉。人家嘛当初在当，咱们这个朝外爷，这天气老长长了，那么是话大堂个的，阿瓦路给的，三巴拉。那么是话大堂个的，把胸部胸部跟别是话的讲，个的沙发的那刚刚那讲说。那么是话大堂个的，把胸部胸部跟别是话的讲，个的沙发的那刚刚那讲说。那么是话大堂个的。把胸部跟别是话的讲，个的沙发的那刚刚那讲说。
Hung az Isten, 19. oldal. Hung az Istenéte. Okay. Hung az istenítes beszéd és tudat tiszta fényének tökéletes palotájában a dharmakája, szambogakája és nirmánakája minden megnyilvánulása jelensége formával és halmazzal együtt tiszta nektára olvad, végtelen szivárványt sugárod és spontán módon megtölti az egész teret. Mind a szamszára, mind a nirvána, jó és a rossz és minden jelenség kimeríthetetlen és örökké tartó nektár lényegé alakul. Ezt az isteni felajánlást most számtalan nagyra becsült vendégünknek, a zölényeknek, édesanyáinknak ajánljuk, akik már kezdettelen idők óta szeretnek minket. Ezt a felajánlást nem megnyilvánulást és jelenséget annak szentelünk, hogy isteni nektárként teljesítsék mindenki kívánságát, valósítsuk meg a megvilágosodás szintjeit, ösvényi gyümölcsét és kvalitásait, távolítsunk el minden akadályt a megvilágosodás tökéletes látásmódja meditációjait, mötesse el a csodás és örökké jó buta lényeg és buta kvalitás isteni szívének terébe. Valósítsuk meg mind a megvilágosodás gyönyörének örökké tartó ifjú és mindent átadó isteni formája. Miután a szamszára nagy óceánja kiszáradt és kiürült, érjem el a butaságot a lótusz buta világ abszolút és legmagasabb szférájába. Minden halmaz és minden jelenség eleme a tűzszertartás anyagai fényleni és ragyogni, majd erőteljesen lángolni kezdenek a tűzbe. A fehér és a vörös bodhicitta lények beleolvad a felajánlás anyagába, majd az abszolút és örökké tartó nagy gyönyör túláradóan fellángol. Minden jelenség természete és lényege az üreség és a szerető együttérzés egysége. Ezen a gyémánt alapon ajánljuk fel ezt a mindenhová eljutó és tökéletes tűzszertartást azért, hogy minden érző lény elérje a buddhaságot. Tisztítsunk meg minden tartozást, ragaszkodást és szamszárához való kötődést. Most tiszta szívünkből megvalljuk és megtisztítjuk azt a hibánkat, hogy képtelenek voltunk elérni az igazság kvalitásait és megvalósítását. A jövőben soha ne keveredjünk az eltéverdés és elhomályosulás forgatagába. Miután megfogadtuk, hogy betartjuk a Hinajána önmegszabadulásra vonatkozó szabályait, Bodhicitta fogadalmait és a Vajrayana titkos megkötését, a szamaját szívünkből megvalljuk, hogy mind szándékosan, mind tudatlan elrontottuk erkölcsünket és fogadalmainkat. Már csak megtisztítanánk a betegségeket, a gonosz lények negatív befolyását, az elhomályosulást és a tisztátalanságokat. Már csak teljesen lehanyatlan a betegség, a szegénység, az ártalmas fegyverek és minden más konfliktuskor. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a támadó idegen hadseregeket, ne tudjanak országunk belsejébe hatolni. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a nagyra becsült megvilágosodott mesterek és már lények azon akadályát, hogy olyan országokba hívják őket, ahol nincs odaadás. És fordítsátok vissza a kedvezőtlen jeleket és előjeleket a világba. Állítsátok meg és fordítsátok vissza az epilepsziát hozó raút és a leprát hozó nagákat. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a hirtelen halált, melyet kedvezőtlen külső és belső körülmények okoznak. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a 8 nagy és a 18 kisebb félelmet. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a kedvezőtlen okokat és körülményeket. Állítsátok meg és fordítsátok vissza a látható és láthatatlan lényeg gonosz erő és negatív energiát. Szenvedés, félelmet és zavart okoznak. Örvendeztessen meg ez a nagyszerű felajánlás, a három isteni gyökeret és a három felülmulat drágaságot. Elégítse ki ez a nagyszerű felajánlás a végtelen sok férfi és női védelmező, akik fogadalmat tettek a buddhák és a megvilágosodott mesterek elő, hogy megvédelmeznek minket. Elégítse ki ez a nagyszerű felajánlás a hat világ minden tartozást és adósságot, és tisztítsuk meg ragaszkodásunkat és kötődéseinket.
Nagyszerű felajánlás ereje, csillapítsa le minden gonosz lény, ártó gondolatát és tettét. Szerető, jóság és együttérzés virágozzon mindenki szívébe. Megszámlálhatatlanul sok érzőlény, mindegyike érje el a nagyszerű megszabadul, és valósítsa meg a buddhaságot. Om-ma. Ne kövessetek el ártó tetteket a testetekkel, beszédetekkel és tudatotokkal, örömmel tetteket, szelídítsétek meg tudatotokat teljesen. Ezek a győzedelmes buddha tanításai, bárcsak tisztelettel saját testeteket véve példaként. Lényeknek sem közvetlen, számtalan szellemlény összegyűlt, kedves vendégeink, akik a térben vagy a földön laktok. Szeressétek az összes embert és más lényeket, bárcsak éjjel-nappal gyakorolnátok a szent dharmát. Nagyszerű felajánlás és bőkezűség erejével minden érzőlény spontán módon érje el a buddhaságot. Nagyszerű felajánlás erejével és a bőkezűség gyakorlásával szabadítsunk meg minden olyan lényt, akiket a múlt buddha és megvilágosodott mesterei nem tudtak megszelídíteni. Énkesítse anyáinkat, az érzőlényeket, boldogság és öröm. Szűnjön meg a három alsó világ lényeinek minden szenvedése és félelme. A három alsó világ legyen mindig őre. Bárhol is vannak és bárkik is ők teljesüljön minden nagyszerű bodhisattvának és isteni lénynek. Az érző lények megszabadulását óhajtó valamennyi jó kívánság. Ezer isteni kezed nem más, mint ezer isteni világuralkodó. Ezer isteni szemed nem más, mint ezer isteni buddha. Különféle ügyes módszerekkel szelídíted a lények sokasága. Szorgalmas mindenható Isten a valókítés sorral leborulok előtte. Om mani padme hungri, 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 Om mani padme hungri. I think the drum is good with the mantra. Okay. Yes. Om Mani Padme Hum. So I still have to make some prayers in Tibetan until Om Mani Padme Hum. Okay. Gonjo Benyan Yurje, Tamje Dodam Ganjurje, Rudu Doba Sanjurje, Bulan and Jurje, Dogu Nosam Yurje, Jambi Sundam Yurne. Kunja Sanje Dobrayo, Oma Hong, Oma Hong, Oma Hong, Gonjo Chebe, Yurje, Tamje Dodam Ganjurje, Rudu Doba Sanjurje, Bulan and Jurje, Dogu Nosam Yurje, Jambi Sundam Yurne, Kunja Sanje Dobrayo, Oma Hong, Oma Hong. Jumbo Kandan Dene La Jurjing, Samiana Panam Kojarong, Diego Namla, Dado Jamjene, Yindang Sendu Jura Jubaryo. Tamjin Nam Gazu Hindu, Lonju Seba Mebaryo, Zoba Majin Temeba, Ramado Nejobaryo. Chimbaja Jengur Bandi, Rowanam Nerang, Josangyo, Monje Jalwanam Jim Marure, Kiwosonam Jimeto Jurjing. Tikpachayam Mijahin, Gavapum Sobarche, Rangi Sene Yong Sundul, Dene Sanje Tembai, Cheja Sanje Ten La Nebraji, Rangi Lula, Pelula, Hela Nova Majilchik, Oma Hong, Oma Hong, Oma Oma Pama Simjin Tamje, Tetan Denjurje, Ngendo Tamje, Tado Tombaryo, Chanju Semba Kana Soyo, the Dakunje Monument Robaryo. Chujin Chizinde, Kara Wazam, Te Sarwazam, Nawapen, Hiwasu, Gibatar. Tamje Papa Jenesi, Command Tober George, more Tamje Chizu Pama Journey, Command Tober George.
korwa dongal je jazo tongbar gyurjin korwa dongal je jazo kembar gyurjin rogun zokwe sanje je gomban bo je tobar gyurjin oma hong oma hong oma hong oma hong oma 지다른 원제 대화를 신남제 두개 몰람자도 진다와 텐더다게 커접섬제남 요도 상제사 랑거버려 초동 콜로 줄비 결보동 전동 깔와상 무상제동 강라강들 대라 대단배 줌바 제네스 라솔완데 줌바 제네스 라갑수제 줌바 제네스 기진jel로 코르와 동네조 버려 진jel로 감성 출란조 버려 진jel로 로건 상제도 버려 진jel로 전루 가정도 버려 진jel로 엄마네 뱀에 홍래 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 milk 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마 be careful this fire stand up here stand up this hold this wire 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 퍼버전의 성왕계 창내 밥의 윤계 이다 남는 점제증 주제道도 서바를 효 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 퍼버전의 성왕계 창내 밥의 윤계 이다 남는 점제증 주제道도 서바를 효 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 엄마네 뱀에 홍래 조지 지승대 가락바잠 대서바잠제 나와펜 히바수 개바다를 포담제 파파 제네스 제 건방토바를 겨르지 모담제 지승 파마존네 건방토바를 겨르지 코르와 동알제 자조 동바를 겨르지 코르와 동알제 자조 겜바를 겨르지 로군 조베 상제제 건방은 뭐제 토바를 겨르지 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 put behind 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 엄마네 뱀에 홍래 louder 엄마네 뱀에 Ommani peme hungri, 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 ommani peme hungri. No, your language and they don't like mantra. Okay. Ommani peme hungri, 29. oldal. Szülessen meg a drága szerető együttérzés felülmúlhatatlan, kicsit a hozzáállása azoknak a szívében, akik eddig nem tudták kifejleszteni azt. Akik viszont már kifejlesztették, fejleszték tovább és tovább, még a megvilágosodás tökéletes lényében nem volna. Végtelen élet isteni buthája, te veled az egész világ egyetem megszabadítóit. Te töltöd az idő előtti halál, te vagy a szenvedők és oltalom nélküliek legfőbb védelmezője. Végtelen élet buthája, hozzád fohászkodunk, végtelen élet buthája, leborulunk előtted. Végtelen élet buthája, felajánlást adunk neked, részesíts minket isteni áldásodban. Ruházd fel mindnyájunkat a halál nélküliség és a hosszú élet megvalósításával. Valósítsuk meg mi is a végtelen élet buthájának létezését. Érjük el a végtelen élet buthájának szerencsés állapotát. Om Namo Bhagavate Paramitaya Jnana Subhini Chitta Tenzoradzaya Tathagataya Arhate Samyak Sambuddhaya Tayata Om Punya Punya Maha Punya Paramita Punya Paramita Punya Jana Sambhavachite Om Sarva Samkara Parishuddhe Dharmate Gagana Samurgate Sobhava Vishuddhe Mahanaya Parivari
Yesu. Om Namo Bhagavate Paramita Jana Suvini Chitatanzoradzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tayata Om Punya Punya Maha Punya Paramita Punya Paramita Punya Jana Sambaruva Jitarmate Gagana Samudgate Sobhava Vishuddhe Mahanaya Parivari Yesu. Om Namo Bhagavate Paramita Jana Suvini Chitatanzoradzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tayata Om Punya Punya Maha Punya Paramita Punya Paramita Punya Jana Sambaruva Jite Om Sarva Samgara Pare Yude Dharmate Gagana Samungate Sambhava Vishuddhe Mahanaya Parivari Yesu. Om Namo Bhagavate Paramita Ayunjana Subhine Chitatanzoradzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tadyata Om Punya Punya Maha Punya Paramita Punya Paramita Punya Jana Sambaruva Jite Om Sarva Samgara Pare Yude Dharmate Gagana Samungate Sambhava Vishuddhe Mahanaya Parivari Yesu. Om Amarane Jiventa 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 Yesu. Tajan Dendu Dorje Chadang Tsering Neme Deji Ponsomazo Tikba Jolang Banakyo Patembe Barjo Lame Yabe Tenzen Jewo Satang Yung La Jab Tembe Chindang Atang Jarwaje Temba Yunin Nebe Trahe Yo Jumden De Yikba Dajamba Menjela Meneria Uja Jawala Chanzalo Jodo Jazo Jao Jumden De Yikba Dajamba Yang Taban Zobe Sanje Menjela Meneria Uja Jawala Chanzalo Jodo Jazo Jao Jumden De Yikba Dajamba Yang Taban Zobe Sanje Meneria Uja Jalo Sanje Menjela Meneria Uja Jawala Chanzalo Jodo Jazo Jao Om Namo Bhagavate Bekhanzaya Guru Meneria Panbaranzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tadyata Om Bekhanzaya Maha Bekhanzaya Ranza Samunga Deso Namo Ranataya Namo Bhagavate Bekhanzaya Guru Meneria Panbaranzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tadyata Om Bekhanzaya Maha Bekhanzaya Ranza Samunga Deso Namo Ranataya Namo Bhagavate Bekhanzaya Guru Meneria Panbaranzaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tadyata Om Bekhanzaya Maha Bekhanzaya Ranza Samunga Deso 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 Wa Samjin Ne Ba Jinye Ba Nyudo Ne Le Thar Gyo Jing Zhe Na Na Ma Le Ba Dao Den Zhong Wa Me Ba Hyo Men Nam Tu Dang Den Ba Dang Sang An Den Ju Zhu Ba Dang Kan Zhou Sim Mo La So Ba Ning Je Sem Dang Den Gyu Che Zhum Den De De Ye Yik Ba Da Zhang Ba Yang Da Ban Zhou Be Sang Jian Gong Bo Men Zhu Ba La Cha Za Lo Chu Do Jia Su Che Wo Namo Ranataya Namo Bhagavate Parambaran Zaya Tathagataya Arate Samyak Sambuddhaya Tadyata Om Gangane Gangane Rojan Dasan Patihana Sarvakram Paramparane Meswasan Zaiso Chumden Gomaruga Chazan Maranaya Nambagadan Akshon Beya Dedam Gangane Rojan Dasan Patihana. Please. Akshobya mantra, please. No, you say, I cannot hear. Namaranjaya Nambagade, Akshombaya Dedam, Gangane, Rojane, Dodane, Tasan, Patihana Savakama Paramparane, Meswasan Zayaso, Jumdengo, Meruga Chazan, Namaranjaya Nambagade, Akshombaya Dedam, Gangane, Rojan, Tasan, Patihana Savakam Paramparane, so Ateata, Gangane, Rojan, Tasan, Patihana Savakam Paramparane, Meswasan and Zayaso. Deata Gangane, Rojan, Tasan, Patihana Savakam Paramparane. Meswas and Zayaso, Jumden de Bador, Semba Chambola, Chazolo, Chudo Jazo, on Better Sadu Samaya, Manabalaya, Better Sadu de Noba, Tikan, Membawa, Sudojan, Membawa, Subokaya, Membawa, Onurodo Membawa, Resident Mebraya, Survak and Masudame, Chitam Kirea, Mankuru, Bagavan, Survata Danga, Bedram,
Bedru Bhavama Samaya Sado Aom Bedru Sado Samaya Manu Palaya Bedru Sado Tenopa Tijna Member Stokaya Membava Subokaya Membava Anurado Membava Sarvasite Membrayas Sarva Karma Sudame Judam Kiri Yamakoro Hong Ha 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 Ho Bhagavan Sarva Tatan Katan Bedru Mamemudan Bedru Bhavama Samaya Sado Aom Bedru Sado Samaya Manu Palaya Bedru Sado Tenopa Tejdandu Membawa, Sudokaya Membawa, Subokaya Membawa, Anurado Membawa, Sudame, Jidam Kereyam, Guru Hong, Ha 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 Ha, Ho, Bhagavan, Sarvata Tangata, Bedram Memudan, Bedram Bawama, Samaya Sato, Om Bedr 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 Sato. No, the master's long life, yes? Long life, yes? 33. oldal. Humszó délután Bágyálcán mester, aki tökéletesen állított fel Ordján Padmangor Rinpoche titkos tudatának győzelmi zászlaját, legfelsőbb útmutatásait és egyetemes tanításait a végtelen térben, a három drágasága, három gyökér a védelmezők és imánkerejével és igazságával, fogadd el osztja a törökké tartó hét vajra karítását. Homszodi a karmapák népszerűsége úgy járja át a 10 irány valamennyi tiszta birodalmát, mint a mindent átható tér. A 16. Buddhától, Karmapától megkaptad a legfelsőbb átadást és áldást, és a megvalósulás átadásának isteni oltalmazója és tartója lettél. A sötét korban született szükségben szenvedő lényekért tevékenykedsz, az 5 hanyatlás félelme és szenvedése nyomaszt. A 4 Isten ügyes módszerrel képes segíteni rajtuk és visszaadni boldogságukat. Tökéletesen és erőteljesen vezeted mindnyájukat, nagyszerű bótiszatva vagy. Életed dicsőséges győzelmi zászlajáról szilárda, hogy a szamszára javár, légy is dicsősd a békét. Hatékony tevékenységed elhozza a lényeknek és a világnak a béke és a boldogság gyümölcsét. Egészséged sose gyengüljön, életed szilárdan virágozzon és gyarapodjon. Minden megkülönböztetés nélkül természetesen fénylő drága kőként. Egyhegyi odaadást és tiszta szemléletet fejlesztették ki minden vallás iránt. Tanításaiddal korunknak megfelelő valamennyi vallás lényegét tisztelet, és egyesíted őket, hogy konfliktusok nélkül éljenek. Tökéletesen tisztelsz és örvendeztetsz meg minden istenséget és gurut. Tiszteletteljesen szolgálsz másokat és teljesíted kívánságaikat. Hatékony tetteid igazsága, a három drágaság és minden védelmező ereje által arass mostantól végső győzelmet a rossz indulatú és rossz akaratú emberek híresztelése és pletykái, a kedvezőtlen körülmények, az akadályok, a démonok és minden zavar felett. Hamar és szerencsésen teljesíts be kívánságaid minden lény javára. Ó, a múltban, jelenben és jövőben felhalmozott összes érdemünket felajánljuk, hogy elérjük az abszolút megszabadulást és a tökéletesség minden tudó eredendő állapotát. Ezen felajánlás erejével és igazságával én és a teret betölt érzőlények kivétel nélkül mind valósítsuk meg a buddhaságot egy teljes egységben. Ó, a múltban, jelenben és jövőben felhalmozott összes érdemünket felajánljuk, hogy elérjük az abszolút megszabadulást és a tökéletesség minden tudó eredendő állapotát. Ezen felajánlás erejével és igazságával én és a teret betölt érzőlények kivétel nélkül mind valósítsuk meg a buddhaságot egy teljes egységben. Ó, a múltban, jelenben és jövőben felhalmozott összes érdemünket felajánljuk, hogy elérjük az abszolút megszabadulást és a tökéletesség minden tudó eredendő állapotát. Ezen felajánlás erejével és igazságával én és a teret betöltő érző lények kivétel nélkül mind valósítsuk meg a buddhaságot egy teljes egységben. Magyarország jó szerencséért, 53. oldal. A dobbal. Mint jól ismert a történelemből, sok szerencsés és erényes ember gyűlt össze különböző nemzetekből, keletről és nyugatról, és a gyönyörű Magyarország lépésről lépésre megalakult. Ezen a földön a legkiválóbb egy dobogók, a gyönyörteli Apa Isten és végtelen sok istenség palotája, a nagy toa Balaton pedig az Anya Istennő, és számtalan megtisztító nektár Istennő, titkos tere és palotája, az itteni emberek természete jó és szeretetteljes, közülük sokan értik az abszolút igazságot, és kiváló edények a Szent Dharma tanítások nektárjának befogadására. Ezek az intenzív meditációt gyakorló szent férfiak és nők valósítsák meg mind a megvilágosodás isteni technikája, és amint felismerik az igazságot,
segítsenek és szabadítsanak meg végtelen sok érzőlé, teljesüljön ez a tökéletes szerencse, rázzuk fel az egész világ egyetemet, szüntessük meg minden érző lény szenvedésének és félelmének forgatag, teljesüljön ez a tökéletes szerencse, alakítsuk át az eltévejedés létforgatagának mindhárom világát a béke tiszta birodalmává, ahol mindenki a megvilágosodás isteni technikáját követi, teljesüljön ez a tökéletes szerencse, minden érző lény kivétel nélkül valósítsa meg a tökéletes megszabadulást a buddhaság, teljesüljön ez a legfőbb szerencse, végül valósítsuk meg a megvilágosodás mindenható terét, a szivárványtest nagyszerű gyönyöré, teljesüljön ez a legfőbb szerencse. Thank you. So now the fire ceremony is complete, but I need another 5 minutes to dedication prayer and the Tashi prayer. Okay. So now, because some people need to go back, today is the end of the retreat. So please put the food there. Food. Dina, put there. It's already. So people who are hurry, you can go now, anytime. And if not, then we wait another 5 minutes and then I come. No oil. You offer there, offer there. Before you go back, you can put one each, one each. We put too much, then it is all the chambas are pressed down the smoke. It's no good. Just offer half canal. No honey, no oil. Okay? One is enough. One is enough. Okay, now we can go. All the best. Jai Ho, Jai Ho. So now I had 5 minutes to pray, dedication prayer and Tashi prayer. Guangzhou这边也就是这，当前都当刚就是这，这种到八成就是这，不能两家长就是这，都跟闹什么些就是这。全部省当的人呢，国家上街都不得跳，我们啊轰，我们啊轰，我们啊轰。广州这边也就是这，当前都当刚就是这，这种到八成就是这，不能两家长就是这，都跟闹什么些就是这。全部省当的人呢，国家上街都不得跳，中国抗战天天老就是这，啥么样呢？不能国家中，结果那么了，大都参见呢，你当成都去了就不得跳。他们南港最现的龙舟三把买不得跳，左把买进才买把，让我都能就不得跳。新把家钱就是完的，都这话那么让中上街跳，我姐家了那么进马路来，结果从他们这边多就是。这把这样没家庭，给我碰什么说不得去，让给省内用手动，等那上街等把人，介绍上街等了买不得去。让给留了白龙了，现让到爸妈就是这，爸妈生前堂姐，太当的就是这，按照堂姐大都懂不得学，郑州三把看到所学吧，这大过年嘛，我们这不得学。桥东可乐就是叫活动，见东高楼上头上街东，看他看头，太老的东北，准把建的是那说完的。准把建的是几千间楼，可罗东南州不是千间楼，康松小兰街不是千间楼，这个上街都不是千间楼，这路考军都不是千间楼。好，这什么时候被给咋个？南街都没觉得我，到时候开家生钱了，从不街都上街去。好，这什么时候被给咋个？南街都没觉得我，到时候开家生钱了，从不街都上街去。好，这什么时候被给咋个？南街都没觉得我，到时候开家生钱了，从不街都上街去。早就那么南街找些学，看什么小兰就是为找些学，一咱们老早南街找些学，看什么小兰就是为找些学。看着小江南街找些学，看什么小兰就是为找些学。我拉得到南街找些学，看什么小兰就是为找些学。日出爬马南街找些学，可罗东南州为找些学，看什么小兰就是为找些学。如爬马南街找些学，如果上街都为找些学，家路靠军就为找些学嘛那嘛。家路靠军就为找些，家路靠军就为找些。
This prayer flag is for the victory of whole humanity. Kashi Dele! Kashi Dele! Jai ho! Jai ho! Jai ho! Kashi Dele! Allah for everybody! Great victory for everybody! Jai ho! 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 Thank you everybody! Big blessing, great victory for everyone! Jai ho! Jai ho! Kashi Dele! Thank you. Enough.